Új elektromos korszak virrad majd ránk, amely az emberi tudás és a felfedezések eddigi legizgalmasabb korszaka lehet. Vadonatúj, addig sosem látott eszközökkel és technológiákkal alakíthatjuk majd ismét újra a világunkat. A villamosság alapvetően átformálta az emberi világot. Kis bőrtudorokból áll, melyek a bőrük felszínén jelentkeznek, ha megveszem. Nem is volt eszembe sem. Sanyinak mondom, most megviccelem őket, mondom, ellapom idáig a sarkigakó. De neki nem mondom, hogy a sarkigakó lenne, itt találkoztam, hogy alapultam. Mit akarsz tenni? Azt tervezem, hogy eltöltök egy kis időt a lányommal. De nyomorult, egy olyan sok... Ne aggódj, Greg Wilton. Úgy bánok majd vele, mintha a sajátom lenne. Tégy meg egy szívességet, ne hangoskodj. Emily, gyere gyorsan. Valami baj van? Hát igen, kicsim, az anyukám telefonált, hogy balesete volt. Jézusom, és jól van? Igen, persze, megúszta néhány karcolás. Mi történt? Összetörte a kocsit. Csak egy kis koccanás volt, de az apukád bement a kórházba és megkért, hogy vigyelek be téged is. Miért nem vitt be magával? Nincs több. Nája van, ami meg... Hallod? Mába jönni. No, A viccből ekkora izét csinálnak. Hát ha ennyire el akartam volna lopni, akkor elviszem, nem igaz? Ha most el akarsz lopni valamit, akkor nem hozod vissza, ha egyszer elviszed, így van? jó Pisti, én nem tudom. Mi ezt hallottuk. És hogy mennyire... Mondja, hát engem nem érdekel. De végül is tényleg nem. Már majd segít a kirakodásban. Szervezet. Elnézést, uram, Sabino Na, odakint van. egy-két csatorna egy kicsit mákosabb, de csak azért, mert sokfele megy a tévéelosztás, ott fönt látszódik a tévéelosztó, és ilyen bű van 3 a lakásba, és valószínű ezért van egy-két csatorna Engedélyt kérni arra, hogy mákosabban, meglátogass. de amúgy mindent befog tökéletesen, földi adás, kábel tévét, távirányítós, lehet rádugni DVD-t is, ez az a csatlakozója, nem tudom mennyire látszik, az a sárga ott. Ilyen jack dugós-szerű fülhallgató dugó kinézete van a dugónak, de viszont 4 érintkezője van, mert abból az egyik a képé, van egy AV gombja, itt csak a fényerő miatt nem nagyon látszik, ez az AV, át tudom kapcsolni, csak most ugye nincs bedugva semmi. Ez 8000 pénz, és pilisen lehet megnézni, elvinni. Köszönöm.